Ó, hát én voltam abban, nem, hogy csak hallottam mástól. Mert én nem tudtam, hogy az ilyen férfiú milyen, hogy még én azt gondoltam, hogy neki csont az ő szemére tastja. Én azt gondoltam, hogy csont, amikor beszélgettünk ketten, ő megölált engemet, megcsókolt. Én érzettem a hasomnál egy erősat, de én azt gondoltam, hogy csont lesz neki ott. És akkor, mikor elvett, akkor szégyeltem, mikor azt a dolgot hamarabb megcsinálta. Egy hónapig úgy ültem, mikor csinálta a dolgát, a szemeimmel áltakarval, a kezeimmel így. Újnál is szégyeltem egy hónapig. Egy hónap múlva, aztán én is beliszoktam, hogy mi a szerettem volna azt a dolgot. Mondom, hagyj aludjunk el úgy. Én nem tudtam, hogy az voltam úgy ül erősen. Elaludtunk, ahogy dolgot csináltunk. Mikor megebredtem, megkerestem nálam, nincs. Megkerestem nála, ott egy kicsi volt, lát. Akkor én őt felköltöttem. Ha kell csak felmondom, én téged hagylak el. Minek? Hát magad betyág vagy, mondom, úgy szültél, betyágul. Ha látom, olyan lágy dolgot van, s rossz, hát én mondom, nem azért, hogy nekem kell, de én azt ő nekem kimesélte, kimondta, hogy nem ajbusulj, mert az nem csont, valami ínok asszonyja, úgy adta az Isten, hogy valami ínok erősödnek, s lágyulnak asszonyja, s mondom, én azt mondtam, hogy csont mostani. Aztán nem még kaptam. Nem adrett igazát, mert én fiatal voltam, én nem tudtam, hogy nem is mondta meg senki. És akkor mondom, mikor ő hamarabb, akkor én még néztem őt, én dugtam el a szemeimet, mert szégyeltem. És elég egy hónapig, aztán megszoktam vele még aztán, mikor mondom már, jó, én is beleszoktam, akkor aludjunk el úgy, hogy ezzel elkezd. Mikor megébredek, megkerestem, nincsen, megkeresem nála, nincsen.